forgatások során sokszor beszélgettem már klinikákon dolgozó emberekkel, illetve orvosokkal, és mindenki egyetértett abban, hogy az egészségünk szempontjából a prevenció nagyon fontos dolog. De mi van olyan esetekben, hogyha valaki esetleg nagyon messze lakik a kórháztól, és nem tud esetleg eljutni oda, viszont fontos dolognak tartja a prevenciót, milyen lehetőségei vannak? Erről fogunk beszélgetni. Laci, mik azok a dolgok szerinted, amit az emberek egészségért érdemes megtenni, és amire érdemes odafigyelni? Rendkívül fontos az egészségtudatosság, az egészséges életmódra való törekvés. Ez megnyilvánulhat abban, hogy az ember egészséges táplálkozást folytat, mindennapos testmozgás is rendkívül fontos, illetve a mentális jólét, ami az utóbbi időben egyre fontosabb szempont lesz. A másik nagyon fontos dolog az egészségre káros dolgok, tényezők, mint az alkohol, a drog, illetve a dohányzásnak a kerülése vagy minimalizálása. Ebben maximálisan egyetértek veled, szerintem is ezekre nagyon fontos odafigyelni, de milyen eszközök állhatnak rendelkezésünkre, akár ezeken felül? Az egészséges életmódra nevelésnek egyik fontos eszköze lehet a prevenciókon, illetve az egészségügyi szűrővizsgálatokon a részvétel. Ma Magyarországon most már van pár cég, aki egészségügyi szűréseket csinál, akár mobil formában is. A mobil szűrések mellett hasznos, hatékony eszköz lehet az egészséges életmódra nevelésre a különböző életmódváltással kapcsolatos előadások, az egészséges táplálkozással kapcsolatos előadások, illetve számos dohányzás, alkohol leszoktató tréninget, vagy akár mentális egészségfejlesztéssel kapcsolatos tréninget is lehet tartani az egészséges életmód jegyében. Laci, azért a mobil szűrővizsgálat egy pici kérdést felvet bennem, tehát tulajdonképpen a mobilitása az mennyire jelenti azt, hogy egy szűk vizsgálattartományt lehet megcsinálni? Természetesen nem minden vizsgálatot lehet mobil formában megvalósítani, hiszen vannak olyan vizsgálatok, aminek a helyigénye vagy pedig egyéb előírások miatt nem lehet kivinni kamionos formába. A leggyakoribb mobil szűrővizsgálat az ultrahangos vizsgálat, ez különböző testtájakat is tartalmazhat, emellett nagyon népszerűek a melanoma szűrések, ami az anyajegy vizsgálatot takarja magába, de emellett lehet kivinni vérvételi csomagot, hallásvizsgálatot, reumatológiai vizsgálatot, akár égzés-funkciós vizsgálatot, ami ugye a Covid óta a tüdőbolyhok elváltozásait leginkább ki tudja mutatni, illetve picsegi állapotfelmérést is rendkívül sokszor szoktak mobil formában végezni. Ha valakinek vannak azzal fenntartásai, hogy nem egy rendelőben végeznek el különböző vizsgálatokat, őket azért nyugtassuk meg, mennyire hatékonyak a mobil vizsgálatok? Az egészségügyi szűréseknek a hatékonysága az attól függ, hogy milyen szűrővizsgálatról beszélünk, a gyakoriságától függ, illetve attól, hogy milyen életkorbeli, illetve milyen életmódot folytató személy vesz rajta részt. Általánosságban elmondhatjuk, hogy az egészségügyi szűrések hatékonyak a betegségek korai szakaszban történő felismerésében, így van még lehetőség a gyógyulásra, illetve a tünetek súlyosságának a csökkentésébe, de alapvetően az egészségügyi szűrések hatékonysága az a rendszerességen múlik. Egy egészséges felnőtt férfinak évente egyszer célszerű egészségügyi szűrésre részt vennie, nyilván egy fiatalabb korosztálybeli személynek jóval ritkábban van szüksége szűrésre, vagy mint egy idősebbnek, vagy pedig magasabb kockázati osztályba sorolandóan.